Élőlényként mindannyiunknak van egy fizikai megtestesülése, igazából ezt kell felvállalnunk. Ez például tökre megy az állatoknak, hogy elfogadják magukat olyanoknak, mint amilyenek. Én nem olyan képet szeretnék csinálni rólad, amin másképp nézel ki, mint ahogy a hétköznapokon. Szerintem annak semmi értelme. Olyan fotókat szeretek csinálni, de benne van egy pici plusz, amit nem értesz, hogy mitől jó az a kép, de valahogy úgy csillog az alanynak a tekintete, valahogy úgy néz rád, valahogy pont olyan kis megmagyarázhatatlan együttállások. Átjön valami isteni, ilyen, nem tudod elmagyarázni, hogy mi az, csak valaki olyan őszintén mosolyog, és úgy néz bele abba az objektívbe, mint amikor valaki rád néz, aki elégedett önmagával. Most mi van? Akik eljönnek hozzám fotózni, szerintem nagyjából a 80-90%-uk, 80 biztos, olyan visszajelzést ad, hogy élete legjobb fényképe készült most el róla. És tök jó dolog, hogyha kapsz egy ilyen visszacsatolást, kapsz egy megerősítést abban, hogy jól nézel ki, hiteles vagy, önazonos vagy, nem kell jobban kinézni, mint ami... Na jó. Gyere, kérj tőlem időpontot. Gyere, törzs ki az ajánlatkérőmet, és foglalj hozzám időpontot. De nincs is ilyen, hogy foglalj hozzám időpontot, mert már nincs ez a link a weblapon. Tehát jelentkezz hozzám, és jó lesz. Elegem van ebből, hagyjuk abba, léci.